lakossági fórum portálkán. A közlekedés, a szemétszállítás és a munkahiány gerjesztette a legnagyobb vitát. A városvezetés szándéka megoldani a felvetett lakossági problémákat. Megtörtént az első jelképes kapavágás, 30 milliárdból fejleszt a ThyssenKrupp Jászpénzáron, térségünkben 500 munkahelyet létesítenek 2019-ig. Próbáld ki, csináld meg, ismerd meg! 30 program 10 helyszínen, a szakmák éjszakája Jászberényi programjában. Köszönöm kedves nézőinket, a Jász Trió Televízió Berényi hírmondóját látják. A 10-es számú választókerület sajátossága, hogy akár a Neszűrben, akár Tőtevényen vagy az Electrolux lakótelepen jár, a képviselő mindenhol egészen más problémákkal találkozik. Ide tartozik Portelek is, melynek összetartó közösségét látogatta meg ebben a hónapban az önkormányzati delegáció. A lakossági fórumon jól tapasztalható volt a városi és az itt némileg elszigetelt tanyai életforma sajátosságait jellemző problémakörök közötti különbség. A fórum eredményes volt, számos területen sikerült előrelépni, vagy elindult a közös gondolkodás a felvetett problémák megoldására. A Portelki leágazó, mely a Jászberényi külterület egyik legpéldásabb közösségéhez vezet. Ez itt a bekötő út, aminek minősége évek óta napi probléma az itt lakóknak. Időről időre születtek részmegoldások, de most is csak egy nyomsávban lehet haladni, akár be, akár kifelé tart az autós. Ahogyan elhagyjuk a település táblát, látható, hogy a Békés közösség főutcáját pedánsan rendbe tartott lakóházak szegélyezik, és az itt élők büszkék arra, hogy Portelek a nyugalom egyik apró szigete. A település környezetében sok a lakott tanya, így a környék apró központjának tekinthető a Jászberényi agglomerációban. De látszólagos idill ide vagy oda, itt is megvannak a sajátos problémák, melyek kitárgyalására a lakossági fórum a legmegfelelőbb hely. A lélekharang éppen a fórum előtt hagyta abba ékes szólását, sajnos nem a fórumra hívta fel a figyelmet, hanem arra, hogy nem egyszerű a külterületen élők sorsa. Hallottuk, hogy itt lennének valamilyen felújítások. Munkahely, közbiztonság, az, hogy a mentő nem talál ki. Annyira szegény a Jászberényi önkormányzat, nem tudja megfinanszírozni ezt a három mentőautót, hogy adjon nekik egy olyan navigációs rendszer, talán megtalálják a tanyákat. Nem ért ki a mentő, most húzták a lélekharangot. Itt mindjárt több problémát is hallottunk, az első a közlekedés kérdésköre. Aki itt él, bizony nap mint nap szembe kell, hogy nézzen azzal, hogy alig van busz és vasút közlekedés, illetve az utak állapota pedig nem éppen autóbarát. Miért van ez, hogy Porteleknek a busz sem olyan jó közlekedés szempontjából, és még a vonat is ugye 2 óránként áll most már meg? A közlekedés az a baj, hogy magáncégekről beszélgetünk, nehéz rájuk hatni. Igyekezni fogunk a lehető legjobb megoldást megtalálni erre, felvenni a buszosokkal is a kapcsolatot, illetve a vonattal is, mert nyilván segítenek a település lehújt, hogy bejussanak időben a gyerek is, illetve a felnőttek is munkahelyre. Azt világosan látni kell a 21. században, hogy a tanyasi élet meg a városi élet között mindig is volt és mindig is lesz különbség. Az igaz, hogy törekszünk arra, hogy azért azokat a dolgokat megkapják a tanyán élők is, amelyek szintén a 21. századnak a szükséges velejárója, tehát tanyavillamosítást azért ugye itt folyamatosan végez az önkormányzat a lehetőségei szerint. A térerő és az egyéb kérdésekben azért, ha nagyon nehezen is, de sikerült valameddig eljutnunk, és egyéb kérdések is még föl lehetne vetni számtalan közművekre és egyébre vonatkozóan, vagy akár a közlekedéssel kapcsolatban, amit tetszettek mondani. A másik felvetés, hogy helyben mikor lesz munka? Munkahely van. Portlenkkel lehet, hogy nincs. De Portelek meg a munkahelyek és Garmadával van munkahely, között nagy távolság nincs. Ha 50-60 kilométerről el tudnak jönni azért, hogy Jászberényre meg a Jászságba dolgozzanak emberek, már pedig eljönnek busszámmal, tömegével, akkor azt gondolom ebből a szempontból Portelek nincsen rossz adottságban. A polgármester elmondta, az, hogy itt gyárat építsenek, nem szerepel Jászberény terveiben. Ettől függetlenül a közmunkaprogramokban jelenleg is tucatnyian dolgoznak helyben. De megvizsgálják a fórumon felvetett lakossági ötletet is, hogy érdemes lenne szociális szövetkezetbe tömöríteni a mezőgazdasággal foglalkozó portelkieket, hogy hajdúböszörményi példára a helyi terményt a helyi vagy berényi piacon értékesítsék.
nyitott a városvezetés, meg fogjuk nézni, hogy ez tök jó, teljesen jól kapcsolódik a piaci jelenlegi helyzet, ahol a helyi termelőket szeretnénk előnyben részesíteni. Szerintem ezt nagyon össze lehetne kapcsolni azzal, hogy a portáki termelők is ott tudjanak előnyben részesülni. Mindenképpen meg fogjuk vizsgálni a kérdést. A szeméttároló itt a faluközpontban egy héttel ezelőtt egy utánfutó szemét volt a szeméttároló mellett. Szeretném, hogyha a konténert reket bekeríteni, vagy nem tudom, ki volt az az okos ember, aki a falu közepére billesztette ezt a négy konténert, mert ki kellene arra húzni a végére, és akkor nem a falu központban lenne csúfoskodna itt. Szerdán délután rendezett képet mutatott a szelektív hulladékgyűjtő, ami a lakosok szerint sajnos nem általános. Ez pedig már a temetői konténer, melyet nem rendeltetésszerűen használnak. Itt sajnos 2-3 nap alatt a temetői zöld hulladék helyett kommunális szeméttel telik meg a konténer. Ott jártunkkor is, ezt tapasztaltuk. De minden hulladék szállítás, és ezt hangsúlyozom, mindenkinek pénzbe kerül. Nem kevés pénzbe, nagyon sok pénzbe kerül. Tehát azért mondom, hogy el fogjuk szállítani, de a lakosságot kérjük el, hogy megfelelő viselkedéssel, saját környezetünk védelmében, érdekében tegyenek meg mindent arra, hogy ne legyen illegálisan a hulladék elhelyezve az utak mentén, meg mindenfelé. A külterületi szemétszállítás egy elég kérdőjeles kérdéskör, amiben a vásárolt JVV ZRT zsákok és egy gyűjtőpont felállítása hozhat megoldást. A szemétkérdés, ugye itt a porták tanyavilágban jött fel főleg problémának, hál' Istennek a településen belül olyan nagy gond nincsen. Ezt meg fogjuk nézni a városi ügyvezetéssel, illetve a VVZRT alkalmazottaival, hogy mit fogunk ez ügyben tenni, konténerkihelyezés, esetleg kukákihelyezéssel tudjuk segíteni a település lakóit a szemét elhelyezésében. A fórum folytatásában számos apró kérésre született ígéret, ilyen például, hogy az aszfaltos portpálya felújítását, egy nyilvános WC létesítését és a játszótér kivilágítását is megvizsgálják. Igyekezünk az elműimásszal kapcsolatot felvenni a tanyák környékén előregedett villanyoszlopok cseréje érdekében, és a kéklámpás szervek GPS igényeire is rákérdeznek. Egyeleti zászlót kap a település, hogy méltóan jászolhassa a köztiszteletben álló elhunytakat, táblát helyeznek ki, mely tájékoztatja a lakókat a helytörténeti gyűjteményről, és külön jászberény kötőjel Portelek táblával fognak vonulni a világtalálkozón az innen származó jászok. Április 19-én a Jászberényi Járási Hivatal munkaügyi osztálya szakmai fórumra invitálta a jászsági mikrovállalkozókat. A rendezvény célja az volt, hogy tájékoztatást kapjanak a munkáltatók az aktuális munkaügyi támogatásokról, kiemelten a fiatal pályakezdők foglalkoztatását érintő lehetőségekről. A mikrovállalkozások, akiknek a jelentősége, a súlya és a szerepe nem kevesebb, és nem kevésbé jelentős, mint a nagy vállalkozásoké. A Nemzetgazdasági Minisztérium egy korábbi felmérésében kimutatta, hogy napjainkban a vállalkozások 97%-át a KKV-k alkotják. Ezek 90%-a maximum 5 főt foglalkoztató mikro- és családi vállalkozás, mely megtermeli a bruttó nemzeti össztermék 30-40%-át, miközben az összfoglalkoztatás 60%-át viselik. Ezek az ábrák jól szemléltetik, hogy mennyire fontos ez a szektor az országban. Ennek ellenére a legtöbbször mégis a nagy foglalkoztatók lobbija vezet eredményre. A kormányzat viszont kezdi felismerni, hogy a mikrok által átszőtt foglalkoztatási helyzetet csak rajtuk keresztül lehet élénkíteni. Ehhez szükséges a személyes tájékoztatás. Egy kisebb körben, egy alacsonyabb foglalkoztatotti létszám mellett, de ugyanakkor nélkülözhetetlen szerepet ellátva, családokat eltartva, és a nagyobb vállalkozások teljesítő képességét segítve élik meg mindennapjaikat, ezért számunkra külön öröm, hogy most két olyan napirendi pont kapcsán láthatjuk őket vendégül, amelynek segítségével bízunk benne, hogy az ő munkájuk és az eredményességük is mind hatékonyabb lesz a jövőben. A nemzeti foglalkoztatási alap megyei forrásából fordítanak erre 85 millió forintot. A Jászberényi Járási Hivatal foglalkoztatási osztálya szervezte a tájékoztatót, ahol az említett két támogatási formában hallhattak előadásokat a meghívottak. Ilyen például a munkáltatóknak meghirdetett 85 milliós megyei keretösszeg, melyből 20-25 vállalkozás teremthet 50-55 munkahelyet a meglévő fenntartása mellett.
Mindezt főként beruházással, melyben főként a 100 000 forint feletti gépvásárlást lehet 100%-ban elszámolni. Az ilyen pályázatokban megjelenik az is, hogy a jelenlegi munkaerőpiaci helyzetben olykor a fiatal 25 év alatti munkavállalók vagy az 50 év felettiek foglalkoztatását kiemelten kezelik a mikrovállalkozóknak szóló pályázatok. Bátran vállaljanak munkát a mikrovállalkozásoknál is, hiszen számtalan példa van rá, hogy mikor tőlünk felveszik a fiatalokat különböző támogatásokkal, utána a fiatal ott marad a mikrovállalkozásnál is, éveken keresztül dolgozik. Magam is találkozok a városban olyan fiatalokkal, akit annak idején még én küldtem ki a mikrovállalkozáshoz munkára, és ott dolgozik azóta is. Nem csak a multiban kell gondolkozni, nem a szalagmunkában kell gondolkozni, hanem itt a lehetőség. Az is nagyon fontos, az ottani munkaerőgény betöltése, de itt a lehetőség, hogy a kis vállalkozásokhoz is bátran vállaljanak munkát. Ez lehet a szolgáltatás, meg bármely az életmárvány területén. Önök munkáltatók kérhetnek utána bérköltség, illetve bértámogatásokat is. Ez nem az ügyfélnek jár, ez önöknek jár, mint munkáltató, viszont kölcsönösen úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó lehetőség, mivel egyrészt a fiatal így munkatapasztalatra fog szerteni, önök pedig kedvet kapnak, hogy 25 év alatti, akár pályakezdő, akár nem pályakezdő fiatalnak a foglalkoztatásához. Általában pont ez a korosztály, a 25 év alatti munkavállalók a legnehezebben kezelhetőek foglalkoztatási szempontból, mert minden más csoportnál nagyobb a munkaerőpiaci igényük. Élet és munkatapasztalatuk viszont ezzel fordított arányban a legkevesebb. A GINOP ifjúsági garancia rendszere pont erre keresett megoldást. Amennyiben egy számukra ismeretlen fiatalt szeretnének kipróbálni, mivel nyilván belőlük lesznek a jövő szakemberei, van lehetőségük egy olyanra, hogy 90 naptári napra próbálják ki magát a fiatalt. Ez alatt a 90 naptári nap alatt maga a munkáltató 100% támogatást fog kapni a munkavállaló bruttó bérére, illetve a szociális hozzájárulási adóra vonatkozóan. Egyéb járulékokra nem jár, viszont ennek az együttes összegére 100% támogatás. Amennyiben a fiatal, illetve a munkáltató is úgy gondolja, hogy 90 nap után ők kölcsönösen szeretnék hosszú távon is együtt folytatni ezt a munkát, van lehetőség egy 8+4 hónapos támogatásról, további 8 hónapra 70%-os támogatást kap a munkáltató, illetve 4 hónapig támogatás nélküli tovább foglalkoztatási kötelezettsége van. Ebből is látszik, hogy a hosszabb távú foglalkoztatás a cél, amikor már egy fiatal bizonyíthatja rátermettségét és képességeit egy vállalkozónak. Részletes tájékoztatást az elérhető támogatási formákról a képen látható linken talál, vagy személyesen a Jászlókószolnok megyei kormányhivatal járási hivatalainak foglalkoztatási osztályain, akár itt Jászberényben is kaphat. Nem elavult régi felszerelés. Jászberényben járt Budai Lórát meghívására a Jobbik országgyűlési képviselője Z. Kárpáti Dániel. Előadásában taglalta, van-e kiút és mi lehet a kiút a deviza hiteles válságból. Városunkban járt múlt héten Z. Kárpát Dániel, a Jobbik országgyűlési képviselője. Előadásának címe Kiút a devizahiteles válságból. A valódi otthonteremtés programja volt. A jászberényi Jobbik is megalakulása óta a szívén viseli ezt a témát, a devizahitelesek sorsát, sőt, többször is demonstráltak ügyükben az elmúlt években. Már 2012-ben bizonyára sokan tudják, hogy volt egy aláírásgyűjtési akció az Én házam, az én várom címmel, melyhez mi csatlakoztunk, és a város főterén rendszeresen gyűjtöttük az aláírásokat. Több száz aláírás sikerült gyűjtenünk itt Jászberényben is, melyre hozzájárultunk, azt gondolom, hogy ennek az akciónak a sikeréhez. 2014. februárjában pedig utcára vonultak a deviza hiteles kérdés miatt. Ősszel kiadtak egy helyi bérlakás építési úgynevezett fészeklakó programot. 2016. januárjában pedig kérték az önkormányzatot, hogy csatlakozva a CSOK-hoz adjon segítséget a fiataloknak az életkezdéshez. Majd Z. Kárpát Dániel elmondta, hogy az ország bármely területén jár, ugyanazokkal a problémákkal keresik meg őket. Azt látjuk, hogy amíg nem sikerül a kilakoltatási moratóriumot meghosszabbítani, tehát leállítani az összes kilakoltatást egész a probléma megoldásáig, addig nem lesz nyugalom ebben az országban. A másik része, amit szeretnénk, hogy a felvételkor járfolyamon, ahogy mondtam, forintosítsák ezeket a hiteleket. Ennél azonban még mélyebb problémákba merített az országgyűlési képviselő. Az egyik, ami mindennek a kiinduló pontja, az a tragikus népességfogyás, amit, hogyha nem ellensúlyozunk, akkor tök mindegy, hogy milyen devizahiteles rendezés lesz. Teljesen mindegy, hogy hogy bánunk el a bankokkal, azért mindegy, mert a társadalombiztosítás, a nyugdíjrendszer, az egészségügy mind össze fog omolni. A másik nagyon nagy gondnak azt tartják, hogy az alapvető élelmiszerek és a gyermeknevelési cikkek áfája Magyarországon a legmagasabb.
javaslatuk szerint jelentős csökkenésre lenne szükség, akár 5%-ra kellene mérsékelni ezek áfáját, hiszen nem várható népesedési fordulat, amíg ilyen drágá jut hozzá egy család a gyermekneveléshez szükséges dolgokhoz, és normális, kiszámítható családi perspektíva sem kialakítható ilyen pénztárca metsző hazai árak mellett. A három igenes népszavazásra gyűjt aláírásokat a Magyar Szocialista Párt országszerte. A petíciók tartalmáról is a kezdeményezésről tartott sajtótájékoztatót Jászberényben Balogh Béla a helyi MSZP elnöke, illetve Demeter Márta országgyűlési képviselő. Azért gyűjtünk aláírásokat, mert nem hiszünk a Fidesznek. Április 13-án sajtótájékoztatóján jelentette ki Tóbiás József, az MSZP elnöke, hogy a vasárnapi nyitvatartásról szóló népszavazási kezdeményezés mellett a párt további két témában is folytatja az aláírásgyűjtéseket országszerte. Egyik ilyen a 2 millió forintos bérplafon szabályozása, mely tiltaná, hogy az állami cégek vezetői bruttó 2 millió forintnál többet keressenek havonta. Matolcsi György miatt itt 5 millió forintos kereseteket is már emlegetett a kormányzat, úgyhogy mindenféleképpen azt gondolom, hogy erről el kell tudják mondani az emberek a véleményüket, és nem értünk egyet azzal, hogy a 2 millió forint az emelkedik. A második téma az állami földek elherdálása. Az MSZP szerint elfogadhatatlan az a rendszer, hogy a liciteken kormányközeli haverok tudják megvásárolni a földeket úgy, hogy akik régóta ott gazdálkodnak, azok labdába sem rúghatnak. A harmadik pedig a vasárnapi nyitvatartás kérdése, melyet azért szeretnének napirenden tartani, hogy a kormánypárt ne tudja visszacsempészni a boltzár törvényt a parlamentbe. Mi azért küzdünk, hogy megvédjük a vasárnapi nyitvatartást, és azért, hogy azok, akik vasárnap dolgozni fognak, ők pedig mindenféleképpen megkapják a 100%-os bérpótlékot. Ezzel szemben több hírportál is megírta, hogy törvénytelen lehet az MSZP aláírás gyűjtése. Péter Falvi Attila, a Nemzeti Adatvédelmi és Információszabadság Hatóság elnöke tájékoztatást kért Tóbiás József MSZP elnöktől, miután a párt bejelentette, hogy a vasárnapi boltzárról szóló törvény visszavonása ellenére tovább folytatják az aláírásgyűjtéseket. Péter Falvi Attila szerint nem legitim, ebből adódóan nem tisztességes az MSZP aláírásgyűjtése. Egy ilyen akciónak célhoz kötöttnek kell lennie, a jogszabályváltozással azonban a cél megszűnt, így az aláírásgyűjtés okafogyottá vált. Úgy látszik, hogy összekapcsolódik ez más olyan társadalmi problémákkal. Balogh Béla, a helyi MSZP elnöke elmondta, hogy Jászberényben is elkezdik az aláírásgyűjtést. Hétköznaponként az MSZP Jászberényi székházában, továbbá kitelepüléseken is elérhető lesz a nyomtatvány. Ha a telefonon keresnek bennünket, akkor mi is fel fogjuk őket keresni, harmadrészt pedig kitelepüléseken is fogjuk ezeket az aláírásgyűjtéseket végezni. Tehát fogunk az utcán is találkozni egymással. A sajtótájékoztató végén Balogh Béla elmondta, hogy a kitelepüléseken párbeszédet is szeretnének kezdeményezni a lakossággal, az aláírásgyűjtéssel pedig az a cél, hogy május közepére megszerezzék a népszavazáshoz szükséges 200 ezer aláírást. Valamit félre is tenni. Új üzemcsarnokot épít a ThyssenKrupp-a Jászfényszarúi ipari parkban. A több mint 30 milliárd forintos autóipari beruházással a német koncern közel 500 új munkahelyet teremt 2019-ig. Szerdán volt az építkezés első jelképes kapavágása, ahol jelen volt Szijjártó Péter, külügyminiszter is. Már nem sokáig borítja föld a Jászfényszarúi ipari park déli üres szegletét. Az év végére a ThyssenKrupp gyárcsarnoka áll majd ezen a helyen, melynek alapkövét szerdán délután helyezték el ünnepélyes keretek között. Ez az ünnep a jövő kollégáinak is szól. Innovatív termékek fogunk gyártani, és 500 új munkahelyet hozunk létre. Mark de Bastos Eckstein, a ThyssenKrupp ügyvezető igazgatója köszöntötte az ünnepség résztvevőit. A gyáregység vezetője ismertette a zöldmezős beruházás részleteit és a vállalat gazdasági filozófiáját. Soha ennyit nem kellett dolgozni egy nagy vállalat beruházásáért, mint manapság. Szijjártó Péter külgazdasági és külügyminiszter beszédében azt mondta, a magyar kormány 10,6 milliárd forinttal támogatja a ThyssenKruppot. Hozzáfűzte, bár szinte két heti rendszerességgel jelentenek be jelentősebb német beruházásokat Magyarországon, az Audi 2010. évi győri új gyár építése óta ez az első zöldmezős német beruházás az országban. Polgármester asszony is elmondta, kb. Két éve
tárgyalunk arról, hogy a Thyssen Krupp Magyarországra azon belül Jászfényszarúra hozza a beruházását. És bizony, nagyon komoly versenyben sikerült ezt elérnünk, hiszen hosszan tudnám sorolni azoknak a környező országoknak a listáját, akik ugyanígy örültek volna annak, ha ezt az ünnepséget ma nem Magyarországon, hanem másik országban bonyolítják le. A miniszter azt is kiemelte, hogy 6000 német vállalat mintegy 3000 embert alkalmaz Magyarországon, és ezen német vállalatok 80%-a újra az országot választaná befektetésének helyszínéül. Most én vagyok az országban az egyik legbüszkébb és a legboldogabb polgármester. Győriné dr. Ceglédi Márta polgármester beszédében hangsúlyozta, hogy a Thyssen Krupp egy újabb gazdasági sikert, egyfajta gazdasági stabilitást jelent a városnak a Samsung mellett. Jászfényszarú kinövesztette a másik lábát is. A Samsung Electronics Magyar Zrt. Jelenléte nyilván nagyon jól érzékelhető a városban, a munkahelyek számában, a beszállítóknál, de azt gondolom, hogy egy egészen más karakterű vállalat, cég, az autóipari beszállító, a Thyssen Krupp újabb sikert tulajdonképpen, és azt gondolom, hogy túlmutat Jászfényszarú határain. Henrik Heisinger, a Thyssen Krupp vezérigazgatója, az eseményen elmondta, hogy a vállalat a bizalom és az együttműködés jegyében hosszú távra tervez. A zöldmezős beruházás eredményeképpen a Budapesti Kutatási és Fejlesztési Kompetencia Központon és a Győri gyáron kívül 2018-tól Jászfényszarún is gyárt kormányrendszereket és hengerfejbe integrált vezérműtengelyeket a vállalat. Számos más ország is pályázott a lehetőségre, de komoly felmérések és elemzések után 2 évvel ezelőtt döntöttünk arról, hogy Jászfényszarún lesz a beruházás helyszíne. Magyarország támogatása és a kitűnő infrastruktúrális körülmények vezettek el minket ide, hogy ma itt lehetünk és együtt ünnepelhetünk. Vállalatunk a bizalom és az együttműködés jegyében hosszú távra tervez. Az ünnepség végén jelképesen is kiásták a Thyssen Krupp legújabb beruházásának alapját, mely a jövőben újabb gazdasági sikerekhez és elismerésekhez juttathatja Jászfényszarút és vele a járságot. Jászapátiad helyett a 27. Jászbának az addigra megújuló Pályarantal művelődési ház megszépült környezete fogadja majd az év egyik talán legszebb, legnagyobb múltal rendelkező báljába érkezőket, és május végéig gyűjti adományait a jászsági fiatalok önkéntes csapata. Térségi rövid híreinkben ezekről lesz szó. A jászságban sok bál van, amiket elsősorban farsang idején szerveznek meg. A Jászbál ez alól kivétel, hiszen már 5. alkalommal a Redemció emléknapját május 6-át követő hétvégére teszik, ezzel is erősítve a jász összefogást és a jász összetartozást. Idén Jászapátiad helyett a 27. Jászbálnak egy napon zajlik majd a 2 esemény, a redemciós ünnepség és a bál. A volt Vágópál műteremben kiállítás nyílik majd 17 órakor. Somogyi Győző Kossuth díjas grafikus, festőművész nemzeti elköteleződése életpályája jelentősen kapcsolódik a hagyományőrzéshez. 19 órakor pedig az addigra megújuló Pályér Antal művelődési ház megszépült környezete fogadja majd az év egyik talán legszebb, legnagyobb múlttal rendelkező báljába érkezőket. Minden egyes jászbál ugye egyedi és szinte megismételhetetlen, ezért mi azt találtuk ki, hogy a hagyomány, a tudomány, az ifjúság kerüljön egyfajta összhangba ezen a jászbálon. A díszvendégek között lesz többek között Kálmán Lilla táncművész, a Duna Tánc Együttes tagja. A legalább 10 fős előkészítő bizottság megkezdte az előkészületeket. Megválasztották a bálanyát, a címmel járó feladatokat idén Pócs János Nétót Katalin látja el. A forgatókönyv kész, kialakult a menüsor, nyomtatás alatt van a meghívó. Készül a dekoráció, amiben idén a bordó, bézs, illetve az arany fog dominálni. Minden adott, hogy méltó módon fogadja a bár résztvevőit a Városközpont ékességének számító Pályér Antal művelődési ház. Szeretettel várja a bálozókat Jászapáti Város önkormányzata, a Jász Önkormányzatok Szövetsége és a Városvédői Szépítő Egyesület. Legutóbb karácsony előtt lepték meg a gyermekeket, most pedig ismét gyűjtést szervez a jársági fiatalok önkéntes csapat. A lelkes fiatalokból álló csoport fő célja a súlyos betegségben szenvedő, hátrányos helyzetben lévő gyermekek segítése. A jársági fiatalok önkéntes csapat 2008-ban jött létre. A
beteg gyermekekre vagyunk specializálódva, azaz a beteg gyerekeknek és a hátrányos gyermekeknek gyűjtünk adományokat. Két alkalommal szoktunk gyűjteni, karácsonykor és gyermeknapra. A gyűjtések alkalmával csak tárgyi adományokat fogadnak el, így játékokat, iskolai eszközöket, tisztálkodási szereket, tartós élelmiszereket, ruhákat. Ezeket pedig az önkéntesekhez kell eljuttatni, akiknek az elérhetősége a plakátokon megtalálható. Vannak fent a plakáton telefonszámok, elérhetőségek, van egy Facebookos oldalunk, ahol ugyanúgy bárki elérhet minket, és felveheti velünk a kapcsolatot, és megbeszéljük, hogy kihez, hova lehet szállítani az adományokat. A felajánlásokat minden esetben személyesen adják át. Az április-május hónapban összegyűlt gyermeknapi adományokat május végén szállítják ki a szokásos helyszínekre, a Szent István körúti speciális iskolába, a Maci Óviba, a Szent Erzsébet kórház gyermekosztályára és a budapesti Tűzoltó utcai gyermekklinikára. A földnapja alkalmából a Nemzeti Múzeumban tartott ünnepségen Fazekas Sándor földművelésügyi miniszter adta át idén a ProNatura díjakat, emlékplaketteket és miniszteri elismerő okleveleket. Ezt a ProNatura díjat a természetvédelem hagyományőrzésért kaptuk. Az elmúlt 8 évnek a hozadéka, úgy gondolom, hogy a jászságban ez a 92 taggal rendelkező Jászföld Hagyományőrző Egyesület megérdemlik a tagok. Rengeteget tettek azért, hogy érdemesek legyünk erre a díjra. A Jánosidai Jászföld Hagyományőrző Egyesületnek, a jászság természeti értékeinek és hagyományainak, mesterségeinek, népszokásainak megőrzését, bemutatását szolgáló tevékenysége elismeréseként emlékplakettet adományoztak. Elszorult szívvel vettem át ezt a díjat, Kerekes Zsuzsa kolléganőmmel együtt. Nagyon nagy megtiszteltetés, nagyon büszkék vagyunk rá, mert ez a jászságban egy olyan kiemelt egyesület, ami ezáltal, ahogy ezt a non-profit egyesületet létrehoztuk, és ezáltal ismeri el a magyar állam, a magyar kormány ezt a tevékenységet, amit mi végzünk. Az Amerikai Egyesült Államok Budapesti Nagykövetsége, illetve Külügyminisztériuma kísérleti jelleggel a világon elsőként Magyarországon indított el a Meet the Scientist programot 2010-ben. Együttműködő partnernek a Magyar Fulbright Bizottságot és lebonyolítása pedig a Magyar Innovációs Szövetséget kérték fel. A program idén 9 helyszínre látogat el, Jászberényben április 20-án érkezett meg. Szeretettel várok ezt mindenkit a Műszaki Egyetemre. A Dériné rendezvényházban is nagy sikere volt a Meet the Scientist programnak. A sorozatot a világban elsőként hazánkban indították el az Amerikai Egyesült Államok Külügyminisztériuma és a Budapesti Amerikai Nagykövetség kezdeményezésére. Célja, hogy népszerűsítse a műszaki és természettudományokat, valamint az amerikai tanulmányi lehetőségeket. A célunk azzal az volt, hogy a kutatók egyrészt a kutatói életpályáról beszéljenek, miért lettek, hogy váltak kutatóvá, miért szép ez a munka, másrészt pedig, hogy milyen módon és hogyan lehet a nemzetközi kutatói életbe bekapcsolódni, és harmadrészben pedig olyan érdekes témákat tudtak hozni a fiatalok elé, amelyek nagyon fontosak a tekintetben is, hogy a fiatalok pályaválasztása előtti időszakban, tehát a középiskolások számára valamiféle orientációt és példát is mutassanak. Ha meg kéne lenni, hogy fordítsa át ezt a... Hoppá! Fordíts vissza! Nézzünk csak oda egy picit! Kérem szépen! Lába fönt van, most lábával nem csinál semmit, látjuk ugye a színpadon szépen ez látszik. Semmivel nem löki magát, pusztán annyit csinál, hogy a kerek rászfordítja egyik irányból a másikba. A programban együttműködő partnernek a Magyar Fulbright Bizottságot, a lebonyolításra pedig a Magyar Innovációs Szövetséget kérték fel. Szakembereik és ösztöndíjas professzoraik segítségével jut el a program az érdeklődő középiskolásokhoz. Mindenféleképpen azt tapasztaljuk, hogy ahol jártunk, azokban az iskolákban következő időszakban megnő azoknak a fiataloknak a száma, amelyek valamilyen módon a mi innovációs versenyeinken is részt vesznek, vagy innovációs összejöveteleken is, de valószínűleg az országos tanulmányi versenyek természettudományos területén bekapcsolódó diákok számába is mutatkozik itt bizonyos fajta növekvés. Jászberényben Stépán Gábor, a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetem kutatója, Fulbright ösztöndíjas professzor volt a vendégelőadó. Beszámolójában pasadénai tanulmányairól és kutatási területéről mesélt. Főleg az Egyesült Államok beli egyéves kutató évemről meséltem Kármán Tódorról, hogy Pasadénának ő volt a leghíresebb professzora.
És ennek kapcsán volt átvezetve végül is a kutatási területemre, ami pedig tulajdonképpen dinamika, rezgéstan, és azon belül is olyan rezgési problémák, amik időkéséshez, időkésleltetéshez kapcsolódnak. A Meet the Scientist program 6 esztendő alatt több mint 100 középiskolába jutott el. Élménybeszámolóik és kísérleteik segítenek a fiataloknak megszeretni és megérteni a természettudományt és jelentőségét. Bemutatkozott az EGRI Főiskola Kutatási és Fejlesztési Központja Jens Berényi Campuson a Manager Klub tagjai előtt. Egy hosszú ismerkedési folyamat, együttműködés első lépései ezek. A Lendő Eszterházy Károly Egyetem, melynek a Jens Berényi Campus is része lesz július 1-től, szeretné azt, hogy a pedagógus képzésen túlmenően a képzések oktatás területén is ki tudják majd szolgálni a régiót. Nagyon örülök, hogy egy ilyen patinás intézmény kapcsolódik majd az egyetemhez, és a mi közös egyetemünket együtt fogjuk megvalósítani. Hamarosan átalakulás várható a Jász Berényi Főiskolán. Mint arról már korábban beszámoltunk, július 1-től megalakul az Eszterházy Károly Egyetem, a jelenlegi EGRI Eszterházy Károly Főiskolából, a Gyöngyösi Károly Róbert Főiskolából és a Jász Berényi Campusból. Ezzel 250 éves álom válik valóra. Folynak az integrációs munkák többek között az intézményfenntartás, kutatás, oktatás területén. Túl vagyunk a párhuzamos szakok harmonizációján. Ugye Egerben is, Jászberényben is lesz tanítóképzés, óvodapedagógus képzés, csecsemő kisgyermeknevelő képzés. Fontos az, hogy egy egyetemen ezek a képzések összhangban működjenek. Három helyszínen folyik majd a pedagógus képzés, így szükség van a tantervek harmonizálására, hiszen az elképzelések szerint bármelyik helyszínen tanul a hallgató, ugyanazt a tantervet, ugyanazt a minőséget fogja kapni. A bent lévő hallgatók azonban semmit nem fognak ebből érezni, ők a régi tantervek szerint fogják a tanulmányaikat befejezni. A most felvételizőket érinti inkább a változás. Mondjuk tanárképzés a négy kampusz közül. Több egyeztető fórum volt már az intézményben, és megfogalmazódott az igény, amikor az EKF vezetése bemutatkozott a Manager Klub tagjainak, hogy a klubtagok szeretnék megismerni az intézményben folyó kutatási, fejlesztési munkát, a kutatásszolgáltatást is. A jelenlegi Eszterházy Károly Főiskolának vannak kutatóközpontjai, és nagyon jó lenne, hogyha ők itt bemutatkoznának ebbe a vállalkozói körbe, hiszen akkor tudnánk ismerni meg leginkább, hogy náluk milyen munka folyik, mivel lehetne, miben lehetne közös együtt munkálkodás a jövőben. A résztvevők szerettek volna pontosabb képet kapni arról, hogy milyen lehetőségek vannak a felsőfokú képzés, az ottani kutatások eredményeinek a használatára a gazdaságban, hogyan tudnának szorosabban együttműködni, hogyan tudnák ők tanácsokkal segíteni az intézményeket. Egy olyan élő kapcsolatra is lehetőséget látunk, ami a működő gazdálkodó szervezetek és az egyetem által végzett kutatások, kutatócsoportok munkája között jöhet létre, adott feladatok megoldására, vagy éppen egy döntés előkészítésre, vagy egy olyan novumnak, egy olyan újdonságnak a bevezetésére, ami egy adott pillanatban a gazdálkodó szerveten belül nem áll még rendelkezésre. Egymás céljainak megismerésére jött létre a fórum, ahol a Kutatási és Fejlesztési Központ munkatársai és a helyi vállalkozók találkoztak. A leendő egyetem szeretné azt, hogy a pedagógus képzésen túlmenően a képzések oktatás területén is ki tudják szolgálni a régiót. Szeretnénk a különböző kampuszok értékeit itt is megjeleníteni. Az itteni vállalkozóknak szeretnénk képzéseket kínálni, szolgáltatásokat, kutatásfejlesztés, innovációs tevékenységet, vagy akár olyan minőségi szolgáltatásokat, aminek tudományos kutatások az alapjai. Ehhez azonban látniuk, ismerniük kell azt is, hogy milyen tudás az, amire szükség van itt a járságban. Erre volt jó a találkozó, egy közös együttgondolkodás indult meg ezzel. Dr. Szabó Tamás polgármester örömmel fogadta a kezdeményezést. Elmondta, hogy nem csak kivennünk kell ebből a kapcsolatból, hanem törekedni kell arra is, hogy Jász Berény is segítse a központot. Ez az alkalom annak is legyen egy induló állomása vagy alkalma, lehetősége, hogy egy ilyenfajta gondolkodás elinduljon, hogy hogyan tud a járság segíteni az egyetem, a jövőbeli egyetem ilyen jellegű tevékenységében.
A továbbiakban elsőként dr. Váci Kálmán főigazgató mutatta be a központot, annak tevékenységét, a kutatási tapasztalatokat és a kutatási szolgáltatásokat. Két nagy tudásközpont, illetve három kutatócsoport tartozik jelenleg a kutatási és fejlesztési központba. Ezek egyike az agrár, illetve az élelmiszertudományi és a borászati, ami ugye a borászati oldalról elsősorban az észak-magyarországi régió, az élelmiszer tudományi szempontból pedig azért egy kicsit szélesebb és részletesebb területeket tud lefedni. A másik tudásközpont az Inno régió geológiával, társadalomföldrajzzal, településfejlesztéssel foglalkozik, illetve az informatikai, sporttudományi, oktatásfejlesztési kutatócsoportok mutatkoztak be. Egy hosszú, közös munka első lépései ezek, mellyel elindulhat az a folyamat is, hogy a pedagógus képzésen túl a munkaerőpiaci igényeknek megfelelő felsőfokú képzések, szolgáltatások is megjelenjenek a városban. Eredményes esztendőt zártak a megye polgárőrei, derült ki a szövetség szombati küldött gyűlésén, ahol szó esett egyebek mellett az államhatáron vállalt plusz feladatokról, az igazolványok cseréjéről, valamint a SZEM mozgalom eredményeiről. A megye polgárőrei összesen csaknem 310 ezer órát töltöttek szolgálatban 2015-ben, sokukat díjazták, köztük egyharmadában jársságiakat. 310 ezer órát töltöttek szolgálatban a megye polgárőrei 2015-ben. Részben ezért felbecsülhetetlen a polgárőrök munkája, akik Szolnokon tartották megyei közgyűlésüket múlt szombaton. A 81 regisztrált polgárőr egyesületben több mint 2000 fő tevékenykedik, akik közül több jársságit is díjaztak. Az említett 81 megyei egyesületből 21-et jegyeztek be a jársságban, melyből 19 aktív, a 20-kal pedig hamarosan megállapodást köt a Jászberényi rendőrkapitányság. Dr. Körei Nagy József szerint talán sosem volt ilyen jó az együttműködés az egyesületekkel, mint jelenleg. Mindig jó volt a kapcsolat, de talán ennyire szoros és ennyire jó talán sosem. Gyakorlatilag ők önállóan dolgoznak, de a polgárőr egyesület vezetőkkel gyakorlatilag heti kapcsolatot tartunk. Ha kérdésük van, akkor természetesen megválaszoljuk. Fél évente egyszer összehívom a egyesület elnökeit, és átbeszéljük mindig az előző időszaknak a főbb gondjait, problémáit, illetve hogy lehetne javítani mind az együttműködést, mind pedig az úgynevezett közterületi szolgáltellátást. Ugye a fő célunk az, hogy minél többen, minél hosszabb időszakban legyünk a utcákon jelen, és ebben maximálisan partnerek. A rendőrkapitány példamutató hozzáállása és megelőző szemlélete vezetett a legmagasabb fokozatú arany érdemkereszthez, ami meglepetésként érte a díjazottat. Ez egy olyan visszajelzés, ami csak azt tudja mutatni, hogy nagyon jó úton járunk, és hogy tényleg kiváló a kapcsolat, hiszen most lesz egy nagy hét múlva a jársági polgárőr egyesületeknek egy összetartás, egy főzőverseny, egy polgárőrnap, ahová remélem, hogy minél több egyesület el fog menni, mi is el fogunk menni. Tehát számtalan olyan egyéb rendezvény van, ahol már közösen vannak a rendőrök és a polgárőrök, ami azt mutatja, hogy elsőrendű stratégiai partnerségen túl tényleg a barátaink már a polgárőrök. Egy másik díjazott a Jászapáti Polgárőr Egyesületet 8 éve vezető Mihály Zoltán, aki a Polgárőr Érdemkereszt ezüst fokozatát vehette át. Az egyesületünk 1998 óta működik, alapító tagja vagyok, illetve 8. éve elnöke. Az egyesületünk az elmúlt évekhez hasonlóan is folyamatosan részt vett a lehetőségeihez mérten a közbiztonság javításában. Éjszakás szolgálatok mellett nappali szolgálatokat is szervezünk. Idén tavasztól kerékpáros szolgálatot is ellát egy fő Jászapáti területén. Zebra ellenőrzések, közös szolgálatok, bel- és külterületi járőrözés, rendezvénybiztosítás és képzések. Ebből a felsorolásból is látszik, hogy nagyon aktívak a jászapáti polgárőrök, akik várhatóan májusban tartják éves közgyűlésüket. A múlt szombati közgyűlésen a díjazottak egyharmada jársági volt, akik közül még ki kell emelnünk Gyurkó Lászlót, ki a Polgárőr Érdemkereszt bronz fokozatát kapta. De elismerték jársági önkormányzatok, polgárőr közösségek, egyesületek és példamutató polgárőrök önkéntes munkáját is. Feladatoknak. Próbáld ki, csináld meg, ismerd meg! 30 programmal 10 helyszínen mutatkozott be a Klapka György Szakképzői Szakiskola a Szakmák Éjszakája Jászberényi programjában.
Varnus Xavier művészi egyéniségét végre megtapasztalhatta a Jászberényi nagy érdemű is. A világhírű organista a szolnoki szimfonikusokkal együtt lépett színpadra a Lehel Filmszínházban. A Nemzetgazdasági Minisztérium támogatásával született meg a Szakmák Éjszakája programsorozat, melynek célja a szakképzési centrumok oktatási palettájának bemutatása. Április 15-én pénteken a Jászberényi rendezvényen közel 30 programot kínáltak 10 helyszínen. Sokféle éjszaka van, múzeumok, könyvtárak, kutatók éjszakája, és ettől az évtől már van szakmák éjszakája is. A program elsődleges célja a szakképzés népszerűsítése, egy olyan környezetben, ahol személyes tapasztalat útján mindenki megismerheti a különböző szakmákat. Az országos figyelemfelhívó kampányban több mint 4000 program várta a diákokat, több száz helyszínen, köztük Jászberényben is. Úgy is nevezzük ezt, hogy a szakmák éjszakája, hisz olyan időpontban van, amikor ráérnek az emberek. Nagyon fontos, hogy azok, akik szakmát választanak maguknak, akik az elkövetkező időszakban ezen a területen akarnak dolgozni, azok megismerjék részletesen a hátterét is megismerjék az intézményt, hogy jól válasszanak, hogy szeressék azt, amit csinálnak. Próbáld ki, csináld meg, ismerd meg. Ez volt a motto, mely leginkább három célcsoportot igyekezett megszólítani. A fő cél, hogy a érettségizetteknek, majd akik ugye elképzelték, hogy hová szeretnének éppen menni tanulni, tehát a felsőbb iskolákba, akinek éppen most ebben az évben nem sikerül, vagy éppen meggondolja magát, azoknak szakmát kínáljunk, mert érettségére épülő szakmáink is vannak, nem kevés. Az általános iskolás 7.-8-osok, igaz a 8-osok már beadták a jelentkezést, de éppen meggondolják magukat, mert látják, hogy más érdekli őket. Ez a két célcsoport, és a harmadik célcsoport pedig a felnőttek. Őket is meghívtuk, ugyanis ettől az évtől a Nemzetgazdasági Minisztérium, én úgy gondolom, jó célja is, hogy azok a felnőtteknek is nyújtsunk lehetőséget, akik már szakmát tanultak, de éppen nem érzik jól magukat, vagy szeretnének még más szakmát tanulni. Lehetőség van, ami nálunk a nappali iskolában van szakma, azt felnőtt oktatásban mind tudjuk végezni. Természetesen nem csak előadásokkal készültek az iskolák, hanem bemutatókkal, próbafeladatokkal és kóstolókkal is. Így a látogatók egy sokkal teljesebb képet kaphattak a képzésekről, és más-más szemszögből is megismerkedhettek a különböző szakmákkal. Önök milyen célból érkeztek ide erre a napra? Ismerkedni a szakmákkal. A nagyfiam most 7. osztályos, őneki a továbbtanulásának érdekében ismerkedünk a szakmákkal. Van-e kifejezett terv, vagy csak látogatóba jöttetek, tehát szétnézni, hogy miből lehet majd egyszer választani? Eredetileg csak látogatóba jöttünk megnézni, hogy milyen szaknak vannak, meg ilyen. Bal kezére fogja, és sokat egy kicsit nehezebb, megfogja a pisztolyt. Manapság már ilyen egyszerűen el lehet sajátítani a heggesztő szakma alapjait. Akár egy 7. osztályos tanuló is képes a szimulátoron keresztül megtanulni, mire érdemes figyelni és milyen kéztartást kell felvenni a munkafolyamat közben. Ez az interaktív heggesztési eljárás azért jó, mert nem kerül pénzbe. És itt megtanulják a gyerekek azt, hogy milyen gyorsan kell vezetni a pisztolyt, milyen távolságra és milyen beesési szögbe. A végén pedig a szimulátor megmondja, hogy átment a vizsgán, vagy pedig nem sikerült. Kimondottan anyagtakarékos, nem kell hozzá semmi. Sima hálózati feszültséggel működik. Tehát egy 3-4-5 alkalommal már azt lehet mondani, hogy hozzászokik a géphez. Nem tud még heggeszteni, csak hozzászokik a tartásához. Közben egy másik asztalon villanyszerelő pedagógusok kínáltak feszültségmentes állást és megbízható jövőképet. Tulajdonképpen mi az, amiért eljöttetek ma erre a napra? Hát én jelenleg 7. osztályos vagyok. És hát a Liskába szeretnénk tovább folytatni elektrotechnikusnak. Miért pont elektrotechnikusnak? Hát mert ez inkább jobban érdekel, meg apukám is ugye villanyszerelő is, akkor tudnák tőle is tanulni. Én a Klapkába tették jönni villanyszerelő szakra. Miért pont villanyszerelő? Mert tetszik a szakma.
találtál itt valamit a szakmához kapcsolódóan, ami még kedvezőbbé tette ezt a szakmát? Hát, igen. A tekercselés tetszett nagyon. A terem harmadik szegletében asztalosok csábították kreatív foglalkozásra a szakma iránt érdeklődőket, míg egy másik helyszínen az autószerelők ismertették foglalkozásukat. Amikor leáll a motor, akkor szépen ugye, a tinhart, hogy 2-3 másodpercig fölízzik, leég róla ez a szennyeződés, és utána újra lehet üzemeltetni. Ebbe a kis műhelybe ugye belép egy autószerelők, illetve autóelektronikai műszerészeknek az oktatásával ugye, foglalkozunk. Körülöttünk látható, hát igaz ez a kettő nem, de itt látható táblák, ezek az oktató táblák. Ezen belül ugye külön szétbontjuk a benzines rendszereket, dízeles üzemmódú autókat, illetve ott látjuk azokat a metszeteket, ahol még az egész szerkezeti egységet külön-külön látjuk, hogy mi hogy működik. Egy rövid éjszaka alatt bárki végigjárhatta a Kossuth úti tagintézményt. Kérhetett vagy keverhetett koktélt magának, megkóstolhatta a szakácsnebulók készítette frissen sült finomságokat, vagy megízlelhette a klapka rétes mennyei ízvilágát. Ez a rétes két összetevőből áll. Az egyik az egy fahéjas, hagyományos puding alapú krém, egy nagyon sűrű krém. A rétes másik része pedig darált dió és cukormentes szilvalekvárnak a keveréke, mégpedig olyan arányban, hogy mind a két íz teljes mértékben önmagát adja. Az édes puding, illetve a savanykás, barat, szilvalekváros diókrém tökéletes harmóniában van egymással. Nagyon javasoljuk gyerekeknek, időseknek, felnőtteknek egyaránt. És nem csak kóstolóra volt lehetőség. A látogatók összeállíthatták a saját készítésű desszertjüket, palacsinta különlegességüket és gofri falatkájukat is. Miért lehet valakinek vonzó a cukrász szakma? A legfontosabb, amit én látok, ahogy fejlődik, változik a technika, fejlődik, változik a mi szakmánk is, és minden évben új és új termékek, új ötletek, új kreációk születnek, és ez bizony a fiatalok számára nagyon fontos és nagyon vonzó. És legalább ennyire vonzó volt az átvarázsolt tanterem is, ami a szakmák éjszakáján fodrászat és szépségszalonként funkcionált. Hát igazából ez a szakma éjszakáján most láthatjuk a kézápolást, a műkörömápolást és a fodrászatot. Fodrászatból több részletet is hoztunk ide el. Hajfestés, hajvágás is lesz, hajszárítás, akkor majd vizsgafeladatokat is mutatunk be, amire most készülünk, ugye, ami májusban lesz vizsgánk. Igazából erre a szakmára azért érdemes jelentkezni, mert jó keresetű lehetőség, kreatívak lehetünk, fejlődhetünk, állandóan tanulhatunk. Most már ugye 4 év plusz 2 éves lesz a szakmánk, tehát itt megismerkednek, akik szeretnének fodrászok lenni, vagy szépészettel kapcsolatosan a kozmetikával, akkor a műkörömépítéssel, a fodrászattal, mindenben egy kicsit beletekintenek, és utána az érettségi után 2 éves gyakorlattal rendelkeznek majd, és akkor utána kapják meg a szakmai bizonyítványukat. A Klapka György szakközép és szakiskola közel 30 programot kínált, több mint 10 helyszínen. A szakmák éjszakáján várakozáson felüli volt a részvétel, több mint 500 résztvevőt regisztráltak, akik főleg szüleikkel érkeztek, így egy igazi családi programmá vált a rendezvény. A szakmák éjszakáján bemutatták azt a kevésbé látható világot, ami mellett legtöbbször elmegyünk, azoknak a szakembereknek a munkáját, akik nélkül nem lenne teljes és működőképes a világunk. Újabb közös próbát tartott a Jászok produkció múlt szombaton, most vasárnap pedig ismét Natura nap lesz, ajánlom figyelmükbe. Előadások a Városi Könyvtárban, termékbemutatók, szűrések, kóstolók az Ifjúsági Házban. Jövő hétvégén pedig 2 napos szórakozás vár mindenkit a Margit-szigeti Majálison. Ha jól olvasom, lehet majd kajakozni, kenúzni, a színpadon gyerekeknek és felnőtteknek szóló programok is lesznek. Kulturális rövid híreink, ajánlóink jönnek. Újabb majd egész napos főpróbát tartott a Jászok történelmi dal és táncjáték alkotó gárdája múlt szombaton. A kevesebb mint 2 hónap múlva esedékes premier közelettével egyre több és egyre intenzívebb munka indult be a próbatermekben.
szombati próbán a patronusok és támogatók egy része is jelen volt, köztük Pócs János országgyűlési képviselő és Szikra István művészetpártoló vállalkozó. A produkció ebben a szakaszában már sok-sok látványos összképet és koreográfiát mutat meg, várhatóan a nyári szezon legmonumentálisabb produkciójából. A produkció stábjáról a Jánztrió TV hamarosan egy minisorozatot indít, melyben bemutatjuk a főbb szereplőket és azokat, akiknek alkotói energiája élettel tölti meg a Jász népcsoport mítoszát feldolgozó előadást. Tavaszi zsongás programsorozatunk egyik kiemelt egészségmegőrző rendezvénye a Natura Nap, amely április 24-én 9-től 16 óráig várja az érdeklődőket az Ifjúsági Házban, valamint a Könyvtár Kamara termében. Ahogy már megszokhatták az érdeklődők, a Könyvtár Kamara terme ad otthont az előadásoknak, így lesz most is 10 órától kezdjük az első előadást. A kristályok gyógyító energiájáról fog szólni. Sándor D. Marika karma asztrológus előadásával indítjuk ezt a programunkat, majd őt követi az éltető ételek egészségért címmel Lénárd Gitta Nyers Akadémia alapítójának az előadása, és ami még érdekessége lesz a Gittának az előadásának, hogy nem csak elméletben hallhatunk a nyers ételek fogyasztásáról, hasznosságáról, hanem lesz egy kis bemutató is, amit otthon utána mindenki, akit érdekel, és aki szívesen fogyasztaná, ennek alapján el tud készíteni. Egy kicsi szünetet fogunk délben tartani, azért, hogy mindenkinek legyen lehetősége az Ifjúsági Házban lévő kiállításokat, szűréseket, méréseket meglátogatni, lesz lehetőség egyéni szaktanácsadást kérni, és ami már az elmúlt évben is egy nagyon közkedvelt program része volt a Natura Napnak, most is lesznek ingyenes szűrések, mérések, valamint ezekben a csontsűrűség mérése is lesz majd lehetőség. Délután 1 órától folytatjuk majd az előadások sorát a Könyvtár Kamara termében. A szeretet és a harmónia megteremtéséről fog nekünk dr. Gulácsi Bernadett tréner egy nagyon átfogó előadást tartani, és utána az előadóval 1 órás egyéni konzultációra is lesz lehetősége annak, aki szeretné az egyéni problémáit megosztani az előadónkkal. Az előadások sorát 2 órától dr. Molnár György igazgató főorvos előadása fogja zárni a félelemmentes, kiszámítható gyógyulás címmel. Azt gondolom, hogy ez az előadás is nagyon sokakat fog érdekelni. Az előadásában a germán gyógytudomány ismertetésére kerül sor, az 5 biológiai természettörvény bemutatása egy-egy betegségen keresztül. A főorvos úrral is lesz lehetőség az előadás után egyéni konzultációra. És természetesen, ahogy megszoktuk, 4 óráig mindenkit nagy szeretettel várunk az Ifjúsági Ház nagytermében. A különböző kiállítások, bemutatók, egyéni konzultációk, szűrések, mérések lehetőségére. Ebben az évben is a programok között szerepel kiemelten az első segélynyújtás bemutatása. Így lesz ez most is a Bercsényi Miklós Általános Iskola Vöröskeresztes szakkörösei fognak segítségünkre lenni, tehát 10 órától, 11 órától és 12 órától láthatjuk a fiatal önkéntes gyermekeknek a bemutatóját az Ifjúsági Ház színpadán. És mindenkinek szeretném felhívni a figyelmét, hogy a Facebook eseményeket kövessék, mert a tavaszi zsongás programjainak részleteit ott fogjuk közzétenni, még több érdekes információt megtudhatnak programjainkról, így többek között a Natura Nap előadóiról is fogunk még bővebb eseményeket föltölteni. Nemzetközi stábban rendezte meg a mentő és kereső kutyák vizsgáját a Jász Berényi Kutyákkal az Életért Alapítvány. A 3 napos megmérettetést az alapítvány az SOS Mentőkutyás Egyesülettel közösen szervezte meg. Holland és szlovák bírók figyelték a mentőkutyák teljesítményét. 12. alkalommal rendezték meg Jász Berényben a Nemzetközi Mentőkutyás Szervezet által koordinált vizsga- és versenynapokat. 3 napon keresztül 4 ország 38 versenyzője nyomkövetésből, területkutatásból és romkutatásból vizsgázhatott. Alapvetően ez egy nemzeti vizsga,
amit minden évben nemzetközi szinten rendezünk meg. Így aztán jönnek Csehországból, Szlovákiából, Németországból, Ausztriából versenyzők. Összesen, mivel hogy felsőfokú szinten van megrendezve, ezért nem túl nagy a létszám, 38 nevezés érkezett. A péntektől vasárnapig tartó vizsgán három nagyobb feladat közül egyet, és egy közös, minden induló számára kötelező kört kellett teljesíteniük az indulóknak. A figyelem a kutyákra összpontosult, a legtöbb feladatnál a kiképző inkább csak kísérte, esetleg szóban utasíthatta az állatot, de tevőlegesen nem avatkozhatott bele a munkába. A három napban nem csak a verseny kapott szerepet, hanem a segítségnyújtás is. Izsó Veronikának, a 10 éves mozgáskorlátozott kislánynak gyűjtenek, aki születése óta mozgásban korlátozott, járni sem tud. A Kutyákkal az Életért Alapítvány is becsatlakozott, több helyszínen gyűjtöttük a kupakot, és Izsó Veronikának, akire mára már mondhatom, hogy egy sikeres életmentő műtétet végrehajtottak rajta, elég jól mozog már, elkezdte a terápiás kezelést, és a tegnapi nap folyamán már 750 métert meg is tett segítségekkel, és itt a hátunk mögött látható dobozok azok teli vannak kupakokkal. Tudjuk, hogy nem sok, de minden egyes összefogással egy-egy kupak életet menthet. A rendezvény egyik fontos momentuma volt, hogy Orlik Zoltán, aki a mentőkutyás szolgálat nagykövete, átadta az első nagyköveti díjat, amit Kulcsár József, az Ajkai csapat vezetője kapott, aki 1994-ben kezdte pályafutását, 2003-ban visszavonult, majd 2012-ben újra visszatért és folytatta hivatását. Az alapítványhoz 2014-ben csatlakoztam önkéntes alapon, és a mostani két éves tevékenység alatt, amit tettünk az Ajkai csoporttal, ennek a megtiszteltetését értékelték nekem a tegnapi nap folyamán, ami nagyon meglepett, és nagy öröm a számomra, hogy ezzel a diszoklevéllel elismerték a közel két évtizedes tevékenységemet, illetve a munkáinkat. És én ezt nagyon nagy köszönettel tartozom a csapat fele, illetve a nagykövet úr Orlik Zoltánnak és a Szabó Gábor elnök úrnak. A Kutyákkal az Életért Alapítvány példamutató elhivatottságát közel 10 milliós éves összköltségből igyekszik fedezni. Ebből kell a terület karbantartását, a kutyák etetését, a járművek szervizelését és a védőfelszerelések beszerzését is kivitelezni. Ezért, ha valaki segíteni akar, felajánlhatja a személyi jövedelem adójának 1%-át a szervezet javára. Ezzel is segítheti a bázison folyó felbecsülhetetlen munkát, ami akkor válik értékessé, ha épp a mi családunkat menti meg egy okos mentőkutyus. Lassan 40 éve vagyok a zenei pályán, mégis a szerelmese vagyok ennek a műfajnak, nyilatkozta Varnusz Szavér, világhírű orgonaművész április 17-én vasárnap stábunknak a Lehel Filmszínházban tartott közel 2 órás koncertjében. Közreműködtek a szolnoki szimfonikusok is. Lássuk az interjút és némi játékot. Orgonisták irigységtől remegve állították, hogy érdektelen számukra Varnus Szavér művészete. Ám titokban mégiscsak őt hallgatták. Hatása oly nagy korunk orgonistáira, hogy senki sem állhat meg mellette, így az újak nem követésében, hanem ellenében próbáltak sikerekhez jutni. Írta róla Faludi György, a költő fejedelem. Varnus Szavér már 36 éve van a zenei pályán. Művészete mégis lehengerlően hat az emberekre. Ennek gyökerei gyermekkorához vezethetőek vissza, mint a mesében. Hallgassák csak! Az én életem ilyen értelemben a legegyszerűbb és a legszimplább volt, mert amikor más 5 éves, meg 4 éves kisgyerekek este csak Halász Juditra hajlandók elaludni, ugyanúgy én is csak Halász Juditra voltam hajlandó elaludni. És aztán ennek megfelelően apukám az akkori még Bakerit lemezek között így húzta végig az ujját, és kihúzta a Halász Judit lemezét tartalmazó tasakot, ám de valami házi rendetlenség megcserélte a tasakukban lévő lemezeket, és véletlenül egy orgonalemezt rakott fel. És nyilvánvaló tévedésének hangbeli megszólalása után rögtön nyúlt volna oda, hogy lecserélje, de én azt mondtam neki 5 évesen, hogy ne, hagyjad. Apám nyilvánvaló félreértésnek tartotta azt, hogy én orgonát hallgatok. De aztán nyilván megdöbbent, amikor
lejárt a lemez, és azt mondom, még egyszer, még egyszer, még egyszer. Úgyhogy ez egészen abba torkollott, hogy elvittek engem, amikor 6 éves lettem, iskolapszichológushoz is, mert azt gondolták, hogy az csak valami természetellenes fejlődési stádium lehet, hogyha egy gyerek beleakad Johann Sebastian Bachba. De a pszichológus szerencsére a hivatalos népköztársasági pecséttel és iktatószámmal egy olyan levelet írt a szüleimnek, meg az iskola igazgatónak, amiben csak ezt az egyszerű mondatot írta bele, hogy hát persze, hogy a gyerek meghallgatja Bachot, hiszen oly gyönyörű. Nagyon szerencsés voltam, mert az én mondjuk úgynevezett zenei anyám, aki nagyon gyorsan rám lelt, 8 éves koromtól fogva, ő a Zeneakadémiának egy legendás professzora, Kistétényi Melinda volt. Ő róla Kodály azt mondta annak idején az 50-es években, a retteget 50-es években, mert Melindának hihetetlen hallása volt. Tehát így szólt a Kodályi mondat, hogy a Zeneakadémián csak kettőnek van füle, Kistétényi Melindának és a Falaknak. Úgyhogy ő volt az, aki mesterem lett, és aztán 15 éves koromig nála tanultam, és akkor elmentem egy ösztöndíj a Franciaországban, Notre-Dame organistájától, Pierre Cochereautól tanulni, aztán utána a családunk letelepedett Kanadába, és hát onnantól fogva pedig gyakorlatilag élem a vándormuzsikusok déri nézszerű életét. A 2013-as esztendő páratlan sikereket hozott Varnus Szavér számára. Teltházas koncertjeivel ő nyitotta meg a berlini nyári Domfesztivált és a toledói nemzetközi orgonafesztivált, és őt kérte fel Bach maratonjának nyitó koncertjére a Művészetek Palotájában a világ legjobbjai közé tartozó budapesti fesztiválzenekar. Alapjaiban véve nagyon meghatározó volt, hogy a legelső zongoratanárnőm az bár mint muzsikus szinte névtelen volt, hiszen csupán egy Pest környéki kis faluban úriasszonykodott és tanított, de valójában ő volt Claude Debussy-nek az egyetlen magyarországi növendéke, tehát a legendás Debussy-nél tanult. Úgyhogy nekem az akkori nyarak arról szóltak, hogy mindig anyukám az iskola utolsó napját követő napon elvitt a Pest megyei Pécerre, ami Budapest mellett van, ma már szinte hozzáépült kerület, elvitt Pécerre, levette rólam az összes ruhámat, rám húzott valami rövidnadrágot és egy fürdőgatját, és legközelebb a ruháim Budapestről augusztus 31-én érkeztek meg, akkor visszaöltöztettek, és városi kisgyerek lett belőlem. És valójában ez az időszak azért volt nagyon meghatározó, mert a délelőttjeim azzal teltek, hogy bent ültünk a hatalmas nagy szalomban, két nagy zongora volt, és végig zenéltük. A délután meg aféle aranyos vidékre számított kisgyerekként bujkáltam az erdőkben, mezőkön, fürödtem a patakokba, tehát olyan életet éltem, amit egyébként mindenkinek kívánok, hogy éljen. Az orgona világa az egy teljes mértékben süllyedő félben lévő történet. És megmondom, én a legnagyobb problémát ebben a kérdéskörben abban látom, hogy a 19. században, de a 18. században is igazság szerint nem feltétlenül a művekért mentek el az emberek a koncertre, hanem egy jelentős muzsikus személyiséget akartak látni. A közönség nem az a szöszmötölt, amikor Liszt Ferenc koncertjére elmentek az 1830-as, 40-es években, hogy mit fog játszani, hanem az, hogy Liszt Ferenc játszik. És mivel Liszt nyilván a maga hihetetlen emberi és zenei személyiségével nyilván olyan műveket játszott, amiről biztos volt, hogy a közönség a lehető leggyorsabban megérti, de ugyanakkor mégis magas színvonalú művészet lesz, éppen ezért gyakorlatilag ez egy olyan kultikus figurává tette őt, ami miatt még ma is úgy emlékezünk Lisztre, mint gyakorlatilag Michael Jacksonnak az egyik elődjére. Ilyen értelemben azt mondom, hogy maga az orgona, mint műfaj, az nem is azt mondom, hogy haldoklik, szerintem már meghalt. Tehát, hogyha ma Magyarországon az emberek általában orgonakoncertekre elmennek, akkor találkoznak a legnagyobb városokban is 50-60, maximum 100 hallgatóval. De mivel én nyilvánvalóan nem csupán a zenét adom a színpadon a közönségnek, hanem nyilvánvalóan hozzárakok személyiséget, hozzárakok rengeteg történetet. Tehát magyarán egyfajta történelmi környezetbe ágyazom az egész történetet, ezért ezt a személyiséget az emberek láthatólag és érezhetőleg megszerették.
Varnos Szabér őrületes tehetség. Művészetének minden részletében oly izgató és egyéni, mint Glenn Gould volt egykoron. Lehetetlen szavakkal leírni játékának szemfelnyitó erejét. Fogalmazta meg az egyik kanadai kritikus. Ezt végre a Jászberényi nagy érdemű is megtapasztalhatta. Egy élmény volt. Április 20-án játszotta a bronzéremért folyó küzdelem második mérkőzését a Jászberényi női röplabda csapat az Újpest ellen. Az első mérkőzést elveszítették a fővárosban bírói műhiba miatt, amit azóta is óvnak. Így mindenképpen bizonyítani akarták a lányok, hogy le tudják győzni a fővárosi együttest, lássuk, hogy sikerült-e. Az első találkozó vitatható végeredménye miatt mindkét női együttes nagy elánnal kezdte a Bercsényi úti játékcsarnokban rendezett meccset. Már az első etap nagy csatát hozott, hiszen a berényi hölgyek csak a harmadik szett labda után húzták be az első játszmát. A második játékban a vendégek nagyobb fordulatra váltottak és egyenlíteni tudtak. A harmadik játék részben pedig a Deme Gábor által irányított berényi alakulat tudott erősíteni. Igaz ugyan, hogy a vendégek 16-13-ra is vezettek, ám a lányok egyenlítettek, majd megfordították az eredményt, és nagy izgalmak közepette ismét Berényi Jászma győzelemnek örülhetett a lelkes publikum. A negyedik felvonást viszonylag magabiztosan hozta a fővárosi alakulat. Így következhetett a mindent eldöntő ötödik szett. Ezt pedig már a IRK kezdte nagyszerűen. Bár 6-6-nál még együtt volt a két együttes, ám minden fokozatosan növelték előnyüket Pintér Andreáék, és 15-10-nél kezdődhetett az ünneplés. Jászberényi RK, Újpesti TE 3-2. Én azt gondolom, hogy a sérülésektől megtizedelve, de az önbecsülésünket nem veszítettük el, a hitünket sem, és ennek a mérkőzésnek ez volt a gyümölcse, hogy tudtunk nyerni. 20 nyitás hibával nem lehet játszani, hogyha így áll neki egy csapat, hogy 20 hiba van, abból nem lehet várni, hogy jó lesz a blokk, vagy támadás, vagy mezőn, vagy nyitásfogadás, szóval az húzza egymást. Borsos Lili a Jászberényi csapat játékosa a csapat összteljesítményében látta a sikertitkát. Az egész csapat együtt meg akarta nyerni ezt a mérkőzést, hiába vesztettünk szettet, nem adtuk fel, és a következőre mindig odafigyeltünk. Úgy gondolom ez nagyon fontos volt. Egy-egyre áll tehát a három győztes meccsig tartó bronzcsata a Jászberényi RK és az Újpest között. Következik a harmadik mérkőzés a fővárosban, majd ismét Jászberényben meccselnek, április 27-én szerdán 19 órai kezdettel. A tavasz kezdetével szép lassan befejeződtek a jeges sportok, köztük a jégkorong bajnokság is. A Jászberényi Warriors 5. helyen végzett az amatőr hokiliga első osztályában, míg a Jászberényi CNC bronzérmet szerzett a második vonalban. Szintén a harmadik helyet megszerzését célozták meg az OB3-ban szereplő Jászberényi SE hoki csapatában is. Nézőink felvételről láthatták a fedett műjégpályán rendezett hoki meccset, viszont akik lemaradtak, most láthatnak egy rövid összefoglalót. Teltház előtt készülődött városunk hoki csapata a Hargitai Farkasok ellen. A bronzmeccs első összecsapását elveszítették a fővárosban, így a visszavágás reményében léptek jégre. Szeretnék egy nagyon jó mérkőzést játszani, és természetesen megnyerni, hogy legyen a harmadik mérkőzés. Hát ennek tudatában készültünk a héten, edzéseken, úgyhogy megpróbálunk mindent megtenni. Természetesen a vendégek teljesen másképp gondolták. Ők Jászberényben is győzelemre számítottak. Minden mérkőzésre úgy menjünk ki, hogy győzni szeretnénk, hiszen erről szól ez a jégkorong, hogy barátok vagyunk, de egymást le kell győzzünk. Ezért nagyobb a kihívás, mivel egy barátot akarunk legyőzni, nem egy ellenséget, egy ismeretlet, hanem barátok vagyunk. A mérkőzés kezdete előtt a csapat edzője elmondta még, hogy a hoki meccs jótékonysági célt is szolgál. Nagyon sok hoki meccsen lehet találkozni Magyarországon is, igazából Észak-Amerikából ered ez is, mint ahogy minden ilyen jégkoronggal kapcsolatos történet. Mégpedig az, hogy a mérkőzés végén a szurkolókat megkérjük, hogy dobáljanak be minél több plüss állatot, plüss macit és plüss kutyát és mindenféle állatokat, amiket majd természetesen jótékonysági célra fogunk felajánlani a meccs végén.
Nos, barátság ide, barátság oda, Simon Zsolték gyorsan vezetést szereztek. Majd Imecs Ferenc lövése is bevánszorgott a Jászberényi kapuba. Később aztán a farkasok közül két játékos is a büntetőpadra került. Ezt ki is használták a berényiek. Bató András átadását Németh Kornél kotorta a hálóba. 1-2. Alig volt hátra néhány másodperc, amikor két játékosnál elszakadt a cérna. A kakaskodásnak aztán végleges kiállítás lett a vége. Baróti botond a vendégektől, míg a hazai csapatból Tóth Imre zuhanyozhatott az első harmad után. A szünet után 4 perccel ismét 2-re nőtt a fővárosiak előnye. De ezután is sikerült szépíteni a hazai gárdának. Balla Tibor óriási lövést engedett el, amibe Szabó Zoltán belepiszkált, és már is 2-3 állt az eredményjelzőn. A szépítő gól után egyre erősödött a szurkolók hangja, de nem sikerült az egyenlítés, bár több alkalom is adódott. Pince András viszont megtalálta a rést az egyébként nagyon jól védő Baranyi Szabolcs kapujában. Ezzel lett 2-4, sőt Fülöp Tamás 3-ra növelte a vendégek előnyét. Sajnos a befejező etapban nem tudtak erősíteni Gedei Gáborék, viszont a farkasoknak még egy gólt sikerült szerezniük. Jászberényi Ese, Hargitai Farkasok 2-6. Miközben a szerdahelyi Gábor által említett plüssállatkák repültek a jégre, Vastaps köszöntötte a berényi alakulatot. Hiszen mindent megpróbáltak, de a jobb játékos állománnyal bíró erdélyeket nem tudták legyőzni. Hargitai Farkasok a kettős győzelemmel bronzérmesek lettek, míg a Jászberényi Ese a negyedik helyen végzett, ami szintén dicsérendő teljesítmény. Finiséhez érkezett a kosárlabda bajnokság középszakaszának küzdelem sorozata az Alsóházban, ahol városunk csapata Ádáz küzdelmet vív az NB1 A csoportban való bennmaradásért. Április 16-án a Műszaki Egyetem gárdáját fogadták, és mindenképpen győzniük kellett ahhoz, hogy elkerüljék a kiesési végjátékot. A fővárosiak kezdték jobban a nagy rangadót, vezettek is, de Rakis gyorsan behintette egy duplát és triplát érő találatot. Majd fej-fej mellett haladt a két gárda. A második negyed elején aztán egyértelművé vált, hogy a berényi irányító Kefi extra formát fog nyújtani, hiszen a remek védekezése mellett elkezdte gyártani a triplákat is. A vendégeknél játszó honfitársa Smith is hasonló formában játszott, hiszen minden állásból tüzelt és legtöbbször célba is talált. De ezzel együtt is már 11 egységgel vezettek a mieink a nagy szünetre. A félidő vége előtt még történt egy igen jelentős esemény. Johnson és Rakic kicsit keménykedett egymással. A berényi játékos csak a test elleni harcmodort választotta, az amerikainál viszont elszakadt a cérna, és a kezét is erőteljesen igénybe vette, ami által a jékelse 12-ese a földre huppant. Johnson húzta a rövidebbet, mert végleg kiállították. A mi játékosunk ellen pedig technikait fújtak a játékvezetők. A második félidő elején még tartotta magát a fővárosi gárda, de miután Conn és Kefi amolyan tripla dobó házi versenybe kezdett, a számláló is elindult a falitáblán rendesen. És a harmadik etap végi 27 pontos előny előrevetítette a meccs megnyerését is. Így az áron negyed közepétől Szekolovics mester fokozatosan küldte a pályára a berényi fiatalokat is. Olyannyira kicserélődtek, hogy a mérkőzést csak magyar játékosok fejezték be, és élvezhették a többiekkel együtt a biztos nagyarányú győzelemért járó Vastapsot. JP Topkop Jászberény, MAFC 118-92. Ma este tényleg gratulálok a saját játékosom, egész csapat nagyon jól működik, nagyon jól dolgozunk együtt, és jól videkezünk. És köszönöm külön a szurkolói közönség, ki ma este tényleg nagyon jó hangulat volt. És szerintem egész meccsek mi vezetünk, ez volt csak a kérdés, mennyi volt a különbség. Jó ritmusban játszottak, jól dobtak, egyszerűen nem tudtuk a védekezésüket megoldani. Rutinosabb csapat, nagyon jól jöttek ki a szituációkból, megérdemelten nyertek, gratulálunk nekik. Sorrendben tehát negyedik győzelmét jegyezhette a Jászberényi kosárlabda csapat, amihez már csak egy kell a következő szombaton Nyíregyházán, és akkor teljes biztonsággal elkerülheti a play-out.
Az NB3 keleti csoportjában szereplő Jászberényi futballcsapatnál a klub elnöksége felmentette a felnőtt labdarúgó csapat 4 főből álló szakmai stábját. A vezető edzői feladatokat idéglenesen Besenyei Gábor, az U19-es csapat szakvezetője irányítja. Stábunk annak járt utána, hogy mi az oka a hirtelen edzőváltásnak. Jászberény felnőtt labdarúgó csapata igen változó teljesítmény nyújtott, főleg a tavaszi szezon kezdete óta. Hazai pályán jó játékkal, például legyőzték a listavezető bajnok esélyes Nyíregyházát, idegenben viszont a tavaszi szezonban egyetlen egy alkalommal sem sikerült nyerniük. Mindezeket figyelembe véve a klub elnöksége április 18-án edzőváltás mellett döntött. A nem megfelelő eredmények miatt és a nem megfelelő teljesítmény miatt úgy döntöttünk, hogy váltunk a vezetőedző és a szakmai stáb pozíciójában. Az elnökség ideiglenesen Besenyi Gábort, az U19-es csapat edzőjét bízta meg a nagycsapat szakmai irányításával. Feladat az új vezetőedzés, az új szakmai stáb felállításáig tart. Ez lehet akár 2-3 hét, de akár a bajnokság végéig is elhúzódhat. Besenyi Gábort váratlanul érte a felkérés, de végül is úgy döntött, hogy ideiglenes jelleggel megpróbálja segíteni a felnőtt csapat munkáját. Váratlanul ért, gondolkoztam is rajta, hogy most mi lesz, de pár mérkőzésről van csak szó. Úgy gondolom, hogy Misivel olyan segítségem van, amivel együtt megbírjuk oldani ezt a feladatot. A megbízott vezetőedző Ulvicki Mihályra a futballcsapat egyik legtapasztaltabb játékosára gondolt, akivel egy minimális változtatást is végrehajtanak majd a csapat összetételt illetően. Valószínű, hogy lesz változás, de nem nagy mértékű, tehát nem fogjuk most az egész csapatot megbontani. Egy-két poszton tervezünk változtatást. A volt edzői stábból Igor Nicsenko és Gróf Attila másütt folytatja tevékenységét. Arany László egyelőre az U19-es csapatnál tevékenykedik, és vélhetően Panyi Csaba is az utánpótlásnál fog majd helyet kapni. Lakossági fórum portálke. A közlekedés, a szemétszállítás és a munkahiány gerjesztette a legnagyobb vitát. A városvezetés szándéka megoldani a felvetett lakossági problémákat. Megtörtént az első jelképes kapavágás. 30 milliárdból fejleszt a ThyssenKrupp Jászpénzharun. Térségünkben 500 munkahelyet létesítenek 2019-ig. Próbáld ki, csináld meg, ismerd meg. 30 program 10 helyszínen, a szakmák éjszakája Jászberényi programjában. Eddig a Berényi Hírmondó ezen a héten. Köszönöm a megtisztelő figyelmüket. Híreinket, információinkat láthatják a Jász Trió Televízió honlapján, a jttv.hu-n, illetve friss feltöltéseinket keressék a Jász Trió TV Facebook oldalát. Köszönöm figyelmüket, minden jót, viszontlátásra! A stúdió díszletet a Perlaki Reklámstúdió készítette.